No hát, sziasztok, jó napot! Egy kis késéssel, mindössze csak 5 perccel, de hát eljött ez a nap is. Elérkeztünk a sorozat utolsó részéhez, ugye a Wired produkciós játék, a kalandjátékokat kezdtük el végigjátszani 2 héttel ezelőtt, ha jól emlékszem. És hát az utolsó rész, az a ma megjelent szinte, nem is tudom, másfél órája megjelent Martha is Dead lesz az utolsó, amit most elkezdünk. Hát gondoltam, megvárlak titeket, és mielőtt a játékot elindítom elsőre ezzel most nem tudom, amit akartam mondani, hanem mindegy, szóval a játékot együtt megnézzük. Szevasz, Laci, szevasz, mi újság? Azt mondja, hogy Martha is Dead indítása, Martha is Dead RTX Cards Only indítása. RTX Cards Only. Egy újabb olyan játék, ami egy kicsit betegesnek ígérkezik. A demót játszottam, az valahol fönn is vagy YouTube-on szerintem. Az elég beteg volt. Valószínűleg a játék első pár perce az a demo lesz. Remélem a hangok jók. Megnyomjuk a startot. Igen, a menü az szinte az ugyanaz. Na nézzük. Itt sajnos magyar nincs. Nincs benne szerintem. Nem láttad még? Pedig elég jó beteg. Akkor maradjunk a angolnál. Ugye az a hang. Italiano, Deutsch. A német lenne egyébként a játékhoz való, mert ugye a második világháborús Olaszországban játszódik a játék. De nincs benne magyar, mondjuk ezt tudtam is, de azért gondoltam, végigpörgetem. Maradjunk akkor. Jó. A zenét leszedem, mert valószínűleg ez eléggé jogdíjasnak tűnik. Ultra. Yes. Az van. Na nézzük. Fényesség, gondolom biztos jó full screen. Jó. Ray tracing off. Miért? On. Minőség, ultra minőség. Hát ultra minőségen nem merem. Talán minőség. Megpróbáljuk így, hát ha kifogy az egész a fenébe. Van egy automata gomb is. Automata, de megpróbáljuk így, aztán ha nagyon rossz, akkor visszaállítunk, mert nem tudom, mit bír a kártyám egyébként. Na nézzük. Ezt a játékot már nagyon régóta vártam. Szerintem ez ősz óta, amikor megmutatták még tavaly. Azt mondja, hogy barely visible. Maradjunk 56-osnál, úgy látom az itt nálam is jó, meg ott a streamben is jó. Fikciókon alapul a játék. Lehetnek olyan jelenetek, amely megzavarják a nyugalmat. Felnőtt figyelmet kérnek. Nem ajánlott a játékoknak, a játék azoknak, akik hát nem szeretik a vérlátványát és a emberi test önmagán, na jó.
Szóval, értitek? Szóval a vér, erőszak, és a többi, ezek nem... Elég beteges játékról lesz szó. A demója alapján. A demóban is volt az a rész, ami... azért egész jól néz ki. Ciao, I'm Julia. Julia K. I'm glad you are here. Nobody has visited me in ages. It's been years now. Senki se I látogatta must meg tell you évek my óta. story, but I don't know where to begin. There is so much that I should start from my childhood, but my memories of these times are Igen, most elmeséli nekünk az I only élet. remember A the summer of történetét. 1929 when they sent me 1929 off to stay nyara. with my nanny. Új fejezet. A legenda. Nanny, A will legenda. you tell me the story of the White Lady? No, little sparrow, not tonight. Fehér hölgy legendája. Yes. I know that when it's foggy, the lady kills young women. But why is she so evil? You see, Julia, pain and suffering can make us do evil things, even if we're not actually bad. Just like soldiers have to kill other soldiers. I like the lady I've decided, Nanny. She must be in so much pain. The poor dear. She still scares me a little, though. Soon I'll be a young woman, and she could kill me. Does she kill those who love her? Of course not. That makes me feel better because I love her. But what about Martha? Would she be in danger? Your sister is with your mother, so do not worry. Do you miss them? No. I mean, Tehát yes. ők elvileg I ugye miss Martha a testvérek. little, but I love Martha spending és time with you. Julia. Go to Julia. sleep, little sparrow. It's getting late. Okay, Nanny. I'll go to sleep. And A Nani dream az a of the nagymama, lady. ha jól tudom. Was she beautiful? She was beautiful. Yes, very much so. Then she'll be beautiful in my dreams. And will I be beautiful just like her? You'll be even more beautiful. Listen, Nanny. Since the lady won't harm me because I love her, and since you're not a young woman, could you tell me her story? Even if it's foggy outside. Please. Oh, please. Then I'll sleep. I promise. Oh, all right. You always get your own way. De most lesz a kis bábszínházas, nem? Demóban is volt egy ilyen bábszínházas jelenet, ahol elmeséltek egy ilyen I loved Nanny and I elég liked that story. beteg Every történetet. time I heard it, it sounded like a new and more mesmerizing tale. Every night I would ask her to tell me about it, even though it scared me. Even now I can remember every single day of that time and how happy I was. A fehér hölgy. According to an ancient legend, the lakes of the area are haunted by the spirit of a young woman who was killed by the man she loved. Egy fiatal lányról szól, akit megölt az, akit She was expecting a lover szeretett. stroll by the lake, gazing out at the old tree growing on the lake's island. Ez már mesekönyv. So much hope and desire, but death, not love, was awaiting her. Szólaljunk, keep listening. Nem szólalunk bele. In despair, the man confessed he had killed her out of jealousy. So he was hanged on the small island, in the middle of the very same lake where he had killed the girl. Tehát a pacákot meg azért már megölte a csajszit, ezért felakasztották egy kis szigeten. But the girl's body was never found. Mindenhol keresték, de nem találták meg a lány testét. Since then, her spirit, known as Azóta az ő lelke
mint a fehér Still hölgy, imprisoned in the depths of the lake, bebörtönözve van a tóban. for the loss of the man she loved. When fog arises, the White Lady is known to leave the waters of the Amikor lake megérkezik and a roam köd, the woods, akkor ki tud looking jönni for a her long tóból, lost love in the fog. keresni az Within ő the fog of dawn, hosszas szerelmét, vagy hunters valami have claimed to ilyesmi. hear the wailing of a woman in the distance. Speak up! I'm a little scared of this story, even though I like the lady. Kicsit Should I megijedte a stop reading, sztoritól. my little sparrow? No, Nanny. Daddy always tells me that fear must be faced. Go ahead. Okay, honey. Nagyapja mindig azt mondja, hogy a félelemmel szembe kell nézni. És ha egy kicsit ijesztő is a sztori, ő most tovább Every time akarja the sad hallgatni. memory of the night she perished stirs in her soul, she takes the life of a young woman by slaying such a life in its youth. Even just for an instant, the lady feels free from the burden of her pain. A fa. Lehet, hogy ez a sztori volt a demóba, izével elmagyarázva, bábszínházzal. Most erre nem emlékszem, hogy pontosan ez volt-e az. De az is valamilyen jó sztori volt, valami ilyesmi. I spent almost 3 years with the nanny, but when I came home, I quickly forgot how to be happy. My memories do not return until 15 years later, in 1944, when I stayed in that 3 house. évet töltött a I enjoyed nagymamánál. setting up cameras in the woods by the lake. My father created a device that attached to the cameras. It would make them take pictures at set intervals. I was trying to Ja, photograph így animals, kezdődött a or demo, whatever igen. else Tehát was in that damned place. ő bement az erdőbe fotózni. Igen. Aha. Igen, innen kezdődött a demo. Nagyon állat. Igen, ez a kamera. Jó kis régi kamera. Reel off the film. Feltekerjük a filmet. Open the camera. Kinyitjuk a Remove kamerát. the old roll of film. Kiszedjük a régi filmet. Berakjuk az újat. Put the new film in. Lecsukjuk a kamerát, hogy valami ilyesmi lesz. Gondolom. Egyszerre a kettőt. Close the camera. Load the film. Betöltjük a filmet. Activate the timer. Az időzítőt aktiváljuk. Almost ready. Now to bring the image into focus. Be kell fókuszálni a képet. There's Aha. something floating on the surface of the water. Valami úszik a víz felszínén, a bóteren, a vízen. Aha. Jaj, aha. What? Is that a person? I must help Ez egy them. ember? Muszáj segítenünk neki. I was horrified at the idea that someone might have drowned in my lake. The lake was my world. Megijedt attól az where I would ötlettől, spend hogy valaki entire meghalt days az ő daydreaming. tavában. Hát mondom, az I ő would kis lose myself in my tavában. thoughts, but that was a rude awakening. A tó volt az én So világban. V. Ja, V.
Way to swim. Igen, ez a rész ez elég durva. I instantly noticed that the person was wearing one of my dresses. I was scared. Azonnal I dragged that megjegyezte, lifeless tehát body as látta, best as I could to the shore, hogy a személy az trying ő not to drown ruháit myself. hordja. Only Megijedt. when I lifted her in my arms did I Megijedtem. Hát realize mondjuk who she hívjuk így. was. It was my sister, my twin, a part of me, dead. Felemeltem a Impossible to kezeimben, és comprehend. I was desperate. felismerte, hogy ki volt az ő nővére, az ő ikertestvére, az ő rész, egy része. Az én I have részem. to stay calm. Martha is not dead. Igen, itt a nyaklánc It's lesz not majd az, ami... possible. It's not true. There's no need to worry. Everything is fine. Everything will be fine. I have to stay calm. Nyugodtnak kell maradni. Martha is not dead. Martha, February 26th, 1923. Ja, igen, most lesz ez az undorító rész. Jaj, nem Is akarom. everything okay? Are you hurt? What are you doing? Go, Erik, run! Nem most lesz az a rész, ja nem? My parents ran towards me. My mother hugged me. She, A who szüleim detested felém me, rohadt. was Felém now cuddling me. rohadtak. Az Her warmth anya filled me with megölelt. life, and the pain became bearable. I felt protected. Martha, are you okay? A melege feltöltött élettel Speaking és a slowly in order to fájdalom let me read her lips. She elviselhető thought I was lett. deaf. She thought I was Martha. I didn't want Márta, the moment jól to fade, vagy? Kérdezte so I tőlem. meekly nodded my head. I didn't Próbálom a realize I lényeget. had done something that couldn't be undone. I would have to pretend to be Martha. Meg kellett védenem. Hogy lehetne magyarra fordítani? Meg kellett védenem magam Mártának lenni, vagy valami ilyesmi. Itt lesz ez a szerepcsere. Na most jön az a rész, ami ilyen félszemes lesz. Vagy nem most jön. Sign of the cross, get up. Tehát vessünk keresztet, vagy keljünk föl. O Lord who gives life to the dying, let your sacrifice of love be offered for Martha's soul. Into your hands I also entrust my spirit, Jaj, so that I may be reunited with her in vagy kicsit perpetual elugrik. light, to never suffer the desolation of purgatory. Please grant her eternal rest, O Lord, and may eternal light shine upon her. Erik, did you remember to light the candles in the hall? People will be here soon. Mummy always finds something for everyone to do. Azt mondja, hogy ki lehet kapcsolni a segítségeket. Space-el megmutatódik, hogy mi? Hát nem tudom, hogy maradjon-e. Mondjuk maradjon, meg ki tudja, hogy mennyire bonnyi lesz. A játék, ha nagyon... Daddy must be devastated. Ha a játék nagyon nehéz, akkor tök jó lesz I rányomni. messed up and now I have to watch him suffer my death. I can at least light the candles and let him find some comfort in sleep. Teljesítményt értünk el? Nagyon jó. Akkor hagyjuk egy kicsit alukálni, de mi van a gyertyával? Ez micsoda? Egy öngyújtó. Az furulja, de ezzel mit tudunk csinálni?
Meg tudjuk gyújtani a gyertyákat. De valami lesz még. Valahogy, ahogy ide jutunk. When you're done, can you come and get the flowers, please? Or send Martha if you like. Never a moment's peace, even at a time like this. Ja igen, mi vagyunk Márta, de igazából nem mi vagyunk Márta, hanem mi a testvére vagyunk, ugye? Csak átvettük a személy azonosságát. July 17th, 1944. Our family is deeply saddened and is thinking of you during this extremely difficult time. Ernesto E. and family. Valami. Someone coming to July get these 17th, damn flowers. 1944. Jaj, a Our hearts are virágok. with you and we share your grief in the wake of the tragic loss of your dearest Julia. Julia. Na ugye azok vagyunk mi, Julia. Csak G-vel van írva. Olaszok. July 17th, 1944, Ministry of War. Director General for Conscripts and NCOs. We are grieving over your sudden loss. Hát ez and ilyen, we send you izé, our heartfelt condolences. nagyon sajnáljuk Lieutenant telegramok. Colonel Rapporteur. Nagyon sajnáljuk, hogy ez is, meg ez is, meg ez is An old meghalt. painting. I find it so sad. It communicates a sense of deep solitude to me. Telegraph. A telegraph box. I know how to use it. Daddy taught me. Apuka megtanított rá, hogy kell használni. Valamit a virágokkal kell csinálni. Úgyhogy a virágok. Csokolom. Everything always has to be perfect with her. A kezébe kell raknom, nem? Vagy hova kell rakni a virágot? Nem ide kéne rakni a virágot? Itt nem működik a tab. Vagy van valami váza? Lehet benne futni már, jó. Oda. Megvan. What's happening? Who closed the door? Mi történik? Valaki becsukta az ajtót. Halló. Erich, wake up. Do you think it's appropriate to sleep here, of all places? What? Yes. I must have fallen asleep. What are they talking about? Miről beszélgetnek? You can't stay here forever. Why don't you go to bed? No. I want to stay with my daughter. Your daughter? Your daughter? You have another daughter, you know. Mit akar maradni a lányával? Most vitatkoznak, hogy menjen föl aludni a szobájába. About Irena? Julia is dead. What kind of comment is that? How can you? You should be thinking about Martha. Julia harmed Martha. You know that, right? And as if that were not enough, she has now also abandoned her. It's the same old story. Everything is always Julia's fault, isn't it? Her fault for Martha being deaf, and for you being infertile. Do you think it's the right time for this? Julia is dead, Irene. Julia. Dead. Someone killed her. Do you realize that? Of course I realize. I get it. Do you think I'm stupid? No one understands it better than me. She always Kicsit olyan brought problems. brittesen beszélnek Only angolul. problems. It would have been better if she hadn't been born at all. You're crazy. Ajjajajjaj. I'm the crazy one?
Me? Puskák vannak a falon. Azért remélem az ajtót kinyitják a You vita have után. done this to get at me, yes. Your death is all my fault. All I could ever do for you was hurt you, Julia. My poor, sweet, crazy Ha lesz a girl. játékhoz magyar felirat, lehet, hogy What végig will I játszok do magyarul is. without you? Hogy minden What részletet will értsünk. life be like now? All the time I didn't spend with you. But now I'm home. We can go fishing together. We can take pictures of butterflies. No. We can't do anything together anymore, can we? Nothing. I miss you, Julia. I miss you. Igen. Ugye, és Juliának képzelik, de közben meg Márta van ott. The young daughter of German Army General Erich K. was murdered near her home. What possible reason could there have been behind such a cowardly act? This is what the Carabinieri, who immediately intervened, hope to find out. Még a rádióban is Mother bemondták. didn't seem to suffer from the situation. All she cared about was that my death was so painful for Martha. But not having me around anymore must have been a great relief to her. At the end of the day, it was better for everyone that it was me who died. And it was better for me too that people thought that. But the guilt began to consume me. That's when I started having horrible nightmares. Jaj. Ja, igen, tudom. Igen, has lost. Nem, basszus. Ezt múltkor se tudtam normálisan megcsinálni. Márta. Has lost. Her. Life talán? A fenébe. Nem emlékszem már, mióta mondat. Ez lost. Hát elvesztette az ő lelkét, akkor ezek szerint. Martha has lost her soul. Jaj, valahogy most lesz az a csúnya rész. Vagy most. Egy pár perc múlva. Martha has lost her soul. Martha has lost her soul. Martha Rolei Cord. Ugye folyamatosan azt mondja a játék, hogy Márta elvesztette a lelkét. has lost her soul. Martha has lost her soul. És ez még csak a játék eleje. I stole. Elloptam az ő identitását. Jaj, most lesz. I stole her identity. I stole her identity. I stole her identity. I stole Ez fél szemmel. Így. I stole her identity. I stole her identity. Tehát elloptuk a személy azonosságát. I stole her identity. I stole her identity. Én ezt a demóba is így kellett csinálni a francba. A beteg játékot.
Ja, bocsánat. Erre kell. Igen. Csak erős idegzetűek. Majdnem lejött az egér az asztalról. Jó, az igazából valószínűleg ez ilyen átvitt értelemben történt ez meg. Mert ugye nem szedtük le az arcát hivatalosan. Ilyen pillangók, meg itt tudom én mik mennek. Virágok, pillangók, zöld erdő. Valami szép háttérkép. Vagy lehet, hogy most jön a sztori? A bábszínházas. De lehet, hogy a bábszínházas lecserélték izére mesekönyvre. Texasi láncfűrészes, igen. Valami olyasmi, csak láncfűrész nélkül. It was just a dream. A horrible dream. That horrendous woman and the face of my sister. I wish all of this was a dream and my sister is just sleeping in her bed. Instead, her bed is empty and this is reality. This is Martha and me at the festival. 1943. It was only a few months ago. Maggio. Március 26. Mi lehet Maggio olaszul? Martha had asked for a picture of me to put in this frame. She wanted me to do one of those expressions of mine that made her laugh. Expressions that she couldn't quite imitate. She used to say that those were the signs of my soul. Can a photo capture the soul? Can I capture Martha's soul? A kamera. A szoba, a kamera. Igen, itt mindent meg lehet nézni szinte. This is Martha's trinket box. It could contain something that will help to Ez figure Martha out what doboza. happened. Ott vagyunk a tükörben, félig. Tehát mi most Márta szobájában vagy szoba részében vagyunk, mert igazából Mummy will also be happy to see them. Or I could az ott wear a mi my szoba clothes részünk, in ez the meg a other wardrobe. Mártáé. És lehet ruhát választani. Legyünk fehérbe. Igen, igen. Tervben van véve a magyarítás, ezt én is láttam, illetve, hogy aki az előző játéknak, meg a Close to the Sun-nak csinálta a magyarítását, már fölvette a kapcsolatot a készítőkkel, hogy elkészíteni a magyarítását a játéknak. Ezt láttam a Discord szerverükön, ezt pont ott beszélgették. Úgyhogy valószínűleg lesz benne magyar nyelv. I always keep my trinket box locked. Valószínűleg lesz benne magyar nyelv, és hogyha lesz, akkor lehet, hogy még egyszer Oh gosh, megjátszuk, if Mummy mert sees this picture, she'll throw it away for sure. It's me and Lapo. I want to see him as soon as possible so we can Lapo. mourn Martha's death together. Lapó a mi The udvarlónk, nem? butterfly collection that Daddy made for me. Apukánk csinált nekünk ezért pillangó gyűjteményt. Nem tudom, hogy. Jaj. Na nézzük, mik van. még Nanny itt. will be visiting me soon. Ő a Nani. Nani hamarosan meglátogat minket. Valahol megtaláltam annó a kulcsot. It's July 18th. 18-a van. Talán a nem, a táskámba. Azt hiszem. Everything I need is always in my bag.
pöttyös ruhát. Az a baj, már nem tudok cserélni. De tudod? I'm already dressed. Nem, már nem tudok cserélni. De a demóba a pöttyös ruhát vettem föl. Csak most direkt nem akartam ugyanazt. Valahol megtaláltam a kulcsot. De lehet, hogy kín van. Várjunk csak. Itt a mi részünk. Itt. My dress. The one Martha wore when she was... Ja, aha. Ja, hogy ez volt Márta ruhája. Akkor megtaláltuk. Ja, igen, de lent a szekrényben van. I'm already dressed. Ó, innen is fel lehetett volna öltözni, nem mondjuk ezt nem tudtam. Jó, ha magyarítva játszom, akkor majd a pöttyöset veszem föl, ha emlékezni fogok rá. Julia's bag. Ebbe van minden, amit viszünk magunkkal. Aha, ebbe van a kulcs. Tudtam, hogy valahol megtaláltam a kulcsot. Julia. Here is my diary. A napló, igen. Ebbe lesz benne ugye minden, amit tapasztalunk, meg a nagy July sztori. 12th, 1944. Nyuszik. This is a new diary. We moved here today and I forgot my old Egy one. új naplót kezd. But that's okay. A new chapter in my life, a new diary. A költözéssel elhagyta a régi naplóját, úgyhogy egy újat kezd, de ezzel nincs problémája. Nanny gave us her house and she went to look after the mansion. It's weird being back here after so many years. I remember Nanny telling me the fairy tale of the Lady of the Lake. It's one of the few happy memories I have from when I was little. Igen, emlékszünk a fehér hölgyes mesére. I also get to see Lapo more often, which is wonderful. Lapó, He's always megint hanging itt around van. here. Mum is Mindig itt thankfully too ólálkodik preoccupied Lapó. with fixing up the house to worry about me. At least for now. July 16th, 1944. There's something creepy about the woods. Van valami ijesztő az erdőbe. It's a strange feeling. Maybe it's the legend of the white lady playing tricks on me. I get weird ideas. I think that there is this presence. Then I think I'm just being crazy. Anyway, crazy or not, I want to take some pictures. Ez I'm az, not menjünk scared. fotózni. In fact, I'd say I'm excited. I've made arrangements with Martha. She's coming to the lake with me tomorrow to set up 2 new cameras with timers, and we'll see what we can photograph. Not before a good swim, of course. To be honest, Martha doesn't like photography all that much, and recently she's gone off swimming too. But she does like spending time with me by teasing me. Then, when she gets bored, she disappears into her books, and I do my own thing. We feel right when we're together. Márta nem szeretett annyira fotózni, inkább olvasgatni szeretett. I'll be right there. Megyek már. Upstairs to call Martha down for breakfast. Megyek már. Tök Fine, jól I'm néz not ki. sure we should let her sleep all day. What do you think? What did you say? Lehet hallgatózni. Okay, I won't wake her up. I'll just turn on her light. So when she wakes up, she'll know when to come down for breakfast. They really think I'm Martha and I can't hear them. I need to be careful not to talk, or I will be in serious trouble. Nem szabad beszélnünk, mert rájönnek, hogy nem mi vagyunk. Ez be van csukva. Ez zárva. Úgy itt nagyon sok minden volt, emlékszem a demóban, amiből ki volt írva, hogy demo. Nem elérhető a How demóban. wonderful the snow is. Unfortunately, it doesn't snow often around here. Telefonszámok. 4 jegyűek a telefonszámok. Oké. Valamit itt kell majd csinálni. There's no shortage of paintings in our house. Mum is passionate about painting. Dad loves these prints of Florence. I find them a bit sad. Valami utca izé.
Shift to run. Hoppá. Megugrottunk egy picit. Nem akarok szaladni. Nem rossz. Julia. As a child, when I spent those short years with the nanny, this was my room. Ez kiskorunkban volt a mi szobánk. Be tudom menni? It's locked. Strange. Why did they lock my room? Miért zárták be a szobánkat? Ja, ez nem tükör, ez üveg. Ezek mit csinálják? Mummy's family coat of arms. Ja, családi izék. Családi címerek? Martha's breakfast is ready. We can go. Yes, yes. It's getting late. Did you leave the newspaper for Martha? You know how much she likes reading it. Yes, Irena. It's on the table, can't you see? And that camera? Are you leaving Mi it ez a there? hang? Yes, Irena. Can't you leave it there for a few more days? Do you mind? It was for Julia. I will take it away soon. I promise. The thought makes me so sad. Seeing it there is as if... I don't know how to explain it. All right, but let's go now. Ja, valami We have too autónak a much to do. hangja. Nem tudtam Can't eldönteni, stay hogy here all day játékhiba, talking. vagy valami transformátor hangja. Mummy is right, though. Martha always read everything. It's me who will now read the newspaper instead. Igen, Márta nagyon Helping out szeretett all day. olvasni. The funeral preparations Ő will viszont take annyira a long nem. time. Everything is more complex with the war. Over the next few days, I will see little to nothing of them. K. Ez az. Ó, igen. Space, hogy ki... Aha, oké. Mi vagyunk itt a házban. Igen, emlékszem, a demo valahol itt ért véget. Hol is? Valahol itt ért véget. Lelőttek minket a demóba, úgy volt vége. De itt valószínűleg nem fognak. Ó, itt vannak a szövegek. Nagyon jó, ha valamit vissza kell keresni, az jó. A keret. Things to do. Bele kell raknunk egy képet az üres keretbe. Ez ami a szobában volt. És kell a kamera. Igen. Tehát kell a kamera, hogy fotózzunk valami képet, és azt bele kell rakni a keretbe, és ehhez kell a kamera. Értem. Az meg itt van. Nem tudom, mi ez a piros felkiáltójel, ez valószínűleg a story. Brutal assassination in San Casciano. Julia Kay, Brutális. a young woman from a respectable family, brutally murdered near her home. Carabinieri investigates. A possible political motive emerges. Martha was not killed by politics or war. She was killed by something much closer and much less clear. I will find out the truth. Tiszteletre méltó családban meghalt a lány, és valószínűleg ez a politikai dolognak állítják be, de közben meg nem az, ugye. Julia azt állítja, hogy nem politikai, hanem valami Firm sokkal bulwark even in the közelebbi. skies. 159 aircraft of the Germanic defense shot down in 24 hours. Major Russian operation northwest of Jassy. Na megint az Enemy oroszok. convoy lost in the Mediterranean. 2 destroyers and 6 merchant vessels sunk. Julia Kay, Julia Kay. distressed but supported by faith. Irene the mother, Erich the father, and Martha the sister sadly announced Julia's passing. The funeral will take place in La Ja, ez Rolle, meg az izé. Thursday, July 20th at 9:30 p.m. Ez csak a... departing from the property of the Hogy deceased. hívják ezt? Gyászjelentés? Tehát ez a hír, ez a gyászjelentés, ez meg az
Érdekel minket. Valami kajaosztás lesz. Na várja. Ez mi? Chocolate, a privilege for few people Csokoládé. in these times. És a kamera. For Julia, to take more and more photos. Dad. I can verify that the camera is still working by taking a photo. I could photograph a sparrow. There are so many of them out here. Ja igen, most kell fotózni egy madarat. There might be birds around the little wall in front of the house. I always put crumbs on it for them. Aha. Itt a madár. Most hogy kell? Ez mennyire kell kötni? Hú. Aha. Azt mondja, Juliet kameráját fogjuk használni. Ez egy 1940-es Rolleicord 120 mm-es filmmel. Ezt fogjuk használni, hogy fényképeket készítsünk a játékon keresztül, hát játékban. Szevasz, Peti, szevasz, újság. Néhány fénykép elrejtett elemeket tartalmaz, ami a játék történetéhez fontos. Igen, amíg tartjuk a kamerát, meg fog jelenni ez az ikon. Nyomjuk meg az E-t, megnézzük a kamerát. No camera skin unlocked. Lehet kamera skint unlockolni. Ez a demóban nem volt benne. Nagyon jól teszed, hogy megnézed, hogy mi ez a csodagép. Egyébként egy nagyon jó játéknak ígérkezik. Igen. Continue. Igen. Ohó, igen. Az első képet készülünk elkészíteni. Jó. Az a control. Még nem tudom, hogy mi az. Százas film. És többfajta filmet lehet majd belerakni? Ó. Aha, tehát az F számmal. És azt hiszem, itt úgy kell lefotózni valamit, hogy a távolba látszódjon valami, szóval az F szám az lehet magasabb. Hát az ISO 30 lehet a legkisebb. Ha maradjunk 60-nál, azt megtartjuk kézbe. Itt van külön a fókusz. Out of focus azt mondja. Ja. Ezt nem lehet. In focus. Azt mondja 4 és 9 között fókuszban van. Oké. Ez a rotation. RF. Magasság. QE. Aha.
Á, nagyon jó lesz. Azt hiszem, itt valamit hátulról fotózni kell. Így. Szuper, megcsináltuk az első képet. Excellent. I've taken the picture, now it's straight to the dark room in the cellar to print. Jó, most megtanuljuk előhívni a fényképet. Ó, nagy tájnál már azért Daddy kicsit recently became a general in the German army. He used beakad. to take pictures on the front lines, but now he gives me the materials to take photographs instead. Now that Martha is gone, only this camera can fix my ideas and my memories. I can't allow myself to forget. Mi volt? K. Igen, és ki kell, most akkor megvan a kertbe csináltuk a fényképet, akkor most elő kell hívni a sötét szobába, a pincébe. Azt hiszem, a pincébe innen is le tudnánk menni, de menjünk vissza. Ó, lehet biciklizni. Hol láttam a itt. De most nem biciklizünk, mert elő kell hívni a fényképet a pincébe. És az pedig, ha jól emlékszem, erre van. We are so lucky. In these difficult times, pantries are empty and people are going hungry. Hoppá. But with a German general for a father, food is never scarce. Szóval, ó basszus, hol? Nem is itt van. Várjatok. Elvesz. Ja, itt van. Tudtam, hogy valahol itt van. Emlékeztem rá. Daddy set up his darkroom here. He doesn't take photos anymore because of his work, but photography is still his true passion. I'm allowed to use the darkroom when I want to. Tehát akkor használjuk a sötét szobát, amikor akarjuk. Na, ez megint egy jó kis procedúra lesz. A demóba sikerült, remélem itt is sikerülni fog. Papír. Azt mondja, hogy előhívjuk a fél, először nagyítani kell. Azt mondja, a nagyítás ez egy optikai dolog. Mikor játszódik az első és a második világháború között? Hát ha jól emlékszem, akkor a második világháborúban járunk már. De ez majd úgyis mindjárt ki fog derülni pontosabban, mert én úgy emlékszem, hogy itt már Olaszországban járunk, de a második világháború, amikor bejönnek a németek, vagy valami ilyesmi. Szól a játék, hogy haladjunk már tovább. Azt mondja, hogy először be kell tekerni egy vizére, és bele kell rakni a kis medencébe. Az a medence van benne, igen, washing, bla, stop, ride, jó, oké. Igen. Ja, hát ez az egy képünk van. Igen, mert a többit nem használtuk el, na mindegy. Igen, ezek ugyanazok. Nagyjából. És itt alul mutatja a körök
hogy mennyire fókuszált a kép, tehát mennyire éles. Space-szel tudjuk megcsinálni. Most így hirtelen nem is látom a... AD-vel lehet a fókuszt adjustálni, igen. Oké. Akkor a fókuszt kell beállítani még. Aha, így. Így ott a madár. Kész. Automatikus, és hát való életben nehezebb ezt megcsinálni, ezt írja a játék, de hát na, most van az, hogy ki kell a fényképet elő kell hívni. Akkor kell kivenni, amikor a zöld zónában van, tehát ez 30 másodperc. Igen, nem szabad előbb vagy később kivenni. Mivel veszem ki? Ja, stop immersion. Ja, igen, itt lenne az, hogy ugye a játék egyszerűsítve van, mert ezt nekünk még bele kéne rakni még két tankba, de nem is tudom melyik játékban volt benne az, amikor ezt meg kell... Ja, a médiumban volt ez benne, ott meg kellett csinálni a 3 tag, tehát a 3 medencés dolgot. Bármilyen képet ki tudunk szedni, szóval az egész játék alatt lehet fotózni, és bármikor meg lehet csinálni a képeket. Ez mondjuk nagyon menő. There are 3 baths when developing photos. The development bath, then the first rinse, and then the fixing bath. The second rinse is done directly in the sink afterwards. Azt hittem elmondja az egészet, de nem mondja el. Na, szóval ide bármikor be tudunk jönni, fényképet előhívni, és ez tök menő lesz a játékban. Na, azt hiszem most már itt ki tudunk menni. Ha járjunk, van egy káv. A frame. Ó, a pincében van fotóállvány. Self-portrait kell csinálni, tehát saját portrét, hogy mondjam, önportrét kell csinálni. Valahol itt van egy fotóállvány, ha jól emlékszem. De hogy hol? Ez micsoda? Lorenzini haberdashery. 5 meters of grey cotton fabric. 6 meters of white linen fabric. 4 meters of green satin. Delivered on June 5th, 1944. Ez egy szállítólevél, In the kapunk. event of an issue, contact us on the number 6987. And this red fabric? It's not been mentioned. Could this also be one of Mummy's, or could the nanny have left it here? A piros nincs rajta a szállítólevelen. Olló. Na jó, most valahol van itt egy fotóállvány. Nem tudom hol. Ja, ott van. Ott van. Így. Camera is set up with the self-timer. Üljünk le.
Mosolyogj! Jaj. Mosolyogtam. Négy kéz. Megvan a film. Most a kamerát itt hagyjuk. Lehet, hogy elő kell hívni, azt utána tudom csak fölvenni. These workbenches fascinate me. I would love to learn carpentry. This is where Nanny's husband made my dolls. Itt készülnek a játékbabák. Nem lehet elvenni a kamerát? Akkor előbb ki kell dolgoznom a képet, úgy látom. Jó. Zögjön magától becsukja az ajtót. Na. It's always a thrill to develop a photo. You can't see anything at first, yet something invisible is captured on the black film. A kind of ghost. That invisible breath then returns to reveal the reality from which it was torn. There are those who say that photography steals the soul or captures it. That's why they used to photograph the dead. But nowadays, almost nobody does it anymore. Even if it's just a delusion, I want to photograph Martha. I want to have a small reflection of who she was with me. Valahogy úgy kéne megcsinálni, hogy a keret ne legyen rajta. Nagyjából középre. Ez túl nagy. Mondjuk így. Így, és akkor fókusz. Ja, a space kell nyomni, nem az egeret. Profik leszünk a végére, profik leszünk. Az mi az, egy ugró kecske, vagy mi van ott az órán? Megvan. Yes, this is me. No one was ever able to tell us apart. But I never had the slightest doubt, and nor did Martha. It's strange how what identifies us most deeply is not visible to anyone. Mi volt a lélek? Nagyon gyorsan elvette. Nem láttam. I was obsessively thinking about Martha and what had happened. But suddenly, a thought took control. The memory of that day at the lake was becoming more and more like a dream when, after awakening, the image becomes more and more faded. Could it be that the memories were a figment of the mind? Had I been the one that hurt my sister? I had always envied her, and now I had taken her identity. I experienced a suffocating pattern of thoughts. I decided to go straight to the lake to retrieve the film rolls. They would tell a different story, I was sure. But deep down, I kept hoping they would confirm my fading memory. Tehát elkezdjük elfelejteni a dolgokat, hogy mi történt a tónál, ezért most le akarunk menni a tóhoz, megkeresni, vagy ha jól értem, megkeresni azt a filmet, amit fotóztunk akkor, hogy visszahozzuk az emlékeinket. Aha. The Rolls. Értem. El tudjuk rakni a táskába, ha nem használjuk. Ez micsoda? Milyen jó, hogy a sötétbe világít az izé. Everything has changed. I feel like a different person. The best part of me left with Martha. My enthusiasm, my desire to live, and the will to joke around. I find myself alone, left to my own devices, confused with no desire or expectations. Kíváncsi vagyok, mire megy ki a játék. The lake and there was a floating body on the water. I don't remember what I was doing before. Yet another memory lapse.
That life. Már kezdünk nem emlékezni arra, hogy mit csináltunk azelőtt, mielőtt megtaláltuk ugye Mummy Mártát. ran up to me and hugged me, thinking I was Martha, and that I, Julia, was dead. I didn't correct her mistake, and now it's too late. If they find out I have been fooling everyone, I don't even want to think about Aha, it. szóval azzal kezdődött, I hogy, feel terribly guilty pretending to be Martha. hogy az anyukánk összekevert minket, és mi nem javítottuk ki a hibát. I know it's too late now, and I felt incredible pain placing the picture. I said goodbye to her forever in that moment. I realized she was gone, and there was no going back. I must do one thing for Martha. I must find out what happened. Partisans couldn't have killed her. Ez lesz a It's játék just lényege. ridiculous. Lapo is my friend, and he is one of them. He loved us so much. We know all of them, so it's just impossible. Hát megpróbáljuk kideríteni, hogy mi történt. Megvan. I liked watching Nanny as she cooked. I Fotógép. always picked up loads of techniques. New skin unlocked. Bocsánat. It's dark and I can't turn on the A lights. francba. It's dangerous. I'll need Objective updated. Bocsánat. Újságpapír. Azt elolvastuk. A lélek a fényképen. Készítsünk egy képet Mártáról. Találjunk egy... mi az? Mi az magyarul? Vakut. Meg kell találnunk a kulcsot. Új, ez mi volt? A Battle.net. Valamit csinált a Battle.net. Na, el kell mennünk a tóhoz, mert ott hagyjuk az egész kamerát. Na, nem is csak a filmet, az egész kamerát ott hagytuk. De ez most mi történik? Mi izél itt a játék? Aha, ide kell menni. Itt volt a kamera, igen. Így kezdődött a játék, hogy innen akarunk fotózni. Egyébként itt volt a kamera, most nem tudom miért van 3. flash for the camera. I can look for it amongst Daddy's things in the room below his bedroom. A hálószobájukban lehet. Ez a pince. De hol van a hálószoba? Ó. Arra megyünk. Talán ez az? Rondor. A study szobájában, nem a hálószobájában van. A tanulós szobájában van. És ez hol van? Nem fönt. Hoppá. Ez zárva. Ja, hogy ennyire megugrott a játék, hirtelen nem tudtam, hogy... ez lesz az. Ott a kulcs. Ja nem, az a vaku. Here's the camera flash. Now I can photograph Martha even in the dark. Ez az. Ez lámpások a izébe. Daddy's stuff. War maps. Háborús I've térképek. heard everything will play out on this new defensive line. Ezt még nem tudom, hogy fontos-e. Jó. Ó, festő. Cigi. Szóval...
De valahol itt kéne lenni a kulcsnak is, nem? Nem ez a tanulószoba? Hát is fönt van. I have to be careful not to wake them up, or they will never let me leave the house. Azért mondom. Mert belőle nem látok semmit. Ez a kályha. Á, ott van. Megvan. Autosave. Ja, már csak azt kell tudni, hogy hol voltunk. Ja, bejárati ajtót keressük. Oké. Jaj, fotózni kell Mártát. Ugye nem fogsz megmozdulni. What the hell? For a moment I thought I saw... No, no, that's not possible. It must be this whole situation making me see things that don't exist. Hápci. Na szóval. Use the camera. Nem látok semmit. Hogy rakom rá? Be? Observe. Alap. Silver. Jó legyen ez. De hogy rakom rá a izét? Vagy nem vettem? De... RF. Nem. QE. Nem. Adjustment panel. Ott van. Á, megvan. Oké. Autofókusz, úgyhogy meg kell nyitni ezt. Kettő és feles. Kicsit visszább vesszük. Igen. Hát... Jó, legyen 4-6-os. Minél nagyobbnak kéne lennie, nem? Ja, minél kisebbnek, bocsánat. Egy 30. Legyen 3-as. Ez most... Mondjuk ez nem olyan jó kép, de hát most mindegy. Maradj így. Ó, na erről beszéltem. Tehát, hogy van olyan kép, ami a sztorit tovább viszi, és most az játék szól, hogy olyan képet akarok csinálni, amin nem szerepel az a dolog, amivel tovább megy a történet, biztos, hogy akarom-e folytatni? Nem. Akkor lehet, hogy a túloldalról kéne. Vagy honnan kéne fotózni már? Várjunk csak. Lehet innen? Csak innen már újra kéne fókuszálni. 4-esre. Done. It
would be nice to Most have you rajta always van. by my side, even if it's just a picture. Mit mondott? Ja, semmit. Jó, nem fontos. Oké, megvan a kép. A bejárat, meg azt hiszem ez az. Kimegyünk a tóhoz az éjszaka közepén. Mikor máskor? Hát már annyira nem is éjszaka. Nem kéne becsukni az ajtót? Nem. Szóval, van nekünk itt egy biciklink, nem? Vagy most nincs itt? A fene. Na jó. Hogy a legegyszerűbb elmenni ide? Mondjuk erre. Nem lehet jelölőt rakni? Nem. Jó, várjunk csak akkor. Vissza le a lépcsőn és az úton. Le a The lépcsőn. forest is very dark. The light will not be enough. Better to use the gas lamp. A lámpa. Mert azt honnan szerzek? Aha. Jaj, meg kéne csinálni a képet is. Na jó, akkor megcsináljuk a képet. Azt mondja, hogy a gázlámpa az általában mindig a bejáratnál van. Valószínűleg itt van. Igen. Jó. Várjál csak. Azaz. Valami bele It's akadtam. dangerous using a gas lamp indoors. I could set something on fire. A I should put the fenébe. lamp down before entering the house. Nem lehet a lámpával bemenni a házba, mert veszélyes. A fenébe. Akkor öngyújtó. Ki kell dolgozni a képet, mert akkor megvan egy objektív. Hoppá, bocsánat. Hol vagyunk? Itt. Oké. Na dolgozzuk ki. Milyen tök jó, hogy így mindig végig csinálja ezt a műveletet. El lehet skippelni, de hát miért skippeljem el? Viszket az orrom. Na. Ezt a fotót akarom developálni. Így, VS. Mondjuk legyen így, és akkor így. I can't develop the photo like this. Miért nem? A És így? photograph is both the present and the Így jó. past, Így jó like a neki. dead body. I don't know what I'm expecting. Maybe it's silly to think you can capture the soul of someone who has died. Rohadt nehéz volt ebbe a korba szerintem jó fényképet csinálni. Tökéletes. Her face can no longer tell me if what happened was my fault. I should have known that already. All I can do is head to the lake and get those rolls.
Belerakjuk az albumba. Na, akkor ez megvan. Yeah! Ez még nincs kipipálva. Most ki van pipálva, de még nincs a pipálások között. Jó, akkor most megyünk a tóhoz. És itt ki tudok menni. Ha minden igaz. Ja, de a gázlámpa meg fönn van. Basszus. Akkor hiába megyek ki. Jó, jó, jó. Itt erre. Elrakjuk az öngyújtót. Fölveszük a gázlámpát. Jopp. A bicikli most miért nincs itt, amikor mondjuk kéne? Mindegy. Igen, elmegyünk balra, aztán jobbra. Itt jönnénk ki egyébként az előhívós szoba után. Balra, aztán innen jobbra. Aztán, hogy is néztük? Itt a kettőnél megint jobbra. Ó, basszus. I love the night, but this night scares me. Megijeszti az éjszaka, hát nem csodálom. Itt In the jobbra. dark, I can feel all the harm I've caused. It's getting closer with each step. I feel it brushing up against me like a cold wind. I hurt Martha. The closer I get to the lake, the more certain I am of this. How could it not be? I killed her to steal the love that everyone felt for her but didn't feel for me. How could I have done such a thing? Az anyjáját. Miért éjszaka kell kimenni a tóhoz? De miért? De tényleg. Itt egy kicsit balra tartsunk. Ó, fotós dolog. Fotó. Ez mi ez a hang? Túl sötét. Tessék, már nem lehet túl sötét. Oké. Okay. Hogy ez csak segít a játék? Nem biztos, hogy úgy kéne csinálni a képet, ahogy valami volt itt. RF. De a sapka az fókuszálva van. Nem az kell. Megint nincs rajta valami. Lehet, hogy távolról kell fotózni. Mit szólsz? Nem. Nem. Az a baj, nem látom, hogy mit kell fotózni.
Elég jó hangok vannak. Nincs fókuszban. Kilenc méter. German soldiers. Akkor most They rajta ordered van. patrols to be carried out near the house, but how could they have lost a helmet? God only knows. Merre megyek? Most jobbra kell tartani. Ó, de jó. Mi ez? Lefotózzuk. Harmincas. 3,5-es a legkisebb. Így viszont lehet egy kicsit följebb tolni. Itt elég sötét van. De mondjuk itt tök jó. Csak hogy fotózzunk mást is, ne csak a sztorit. Hoppá. Néha egy kicsit úgy beindul. Várjál, merre megyünk? Jó irányba. A demóba itt beakadtam valamibe egyszer annó, bár akkor nem is este mentünk, hanem nappal. Ijesztő egy játék, ez egy kicsit balra fog. A franc, hogy... Na. Itt így, egy kicsit jobbra. Így. Jobbra. Oh no! Damn lamp! Luckily I still have my lighter with me. A franc. Normális. Most erre megyünk. Ott az állvány. The cameras are somewhere around here. Itt van. Two cameras left. De ez a pöttyös ruha. Na mindegy. Ja, hogy több kamera van. Bocsánat. Nem tudtam, hogy több kamera van. Akkor várja, ide hogy jutok el? Itt erre lenem, és akkor így, talán a parton. Itt erre le. Aha. Á, itt a másik. Az franc már. Avarje. One more camera to collect. Na már csak egy van, arra viszont vissza kell menni, vagy itt föl. Mert itt nem tudom, hogy rá tudok menni, itt a palló. Itt van. A shred of fabric here in the woods. How strange. Ez Let's micsoda? take a photo of it and leave it where it is. That's it. I've got them all. These films are going to help me understand what happened. Now I should rush home to develop them. Na, erről kell csinálni egy fényképet.
Na mutasd. Valahogy így. Azt mondja autofókusz. Kettő és felesbe fókuszban van. Oké. Jó, akkor hagyjuk így. Na, most elmozgattam. How could it have ended up here? It looks familiar. Oké, akkor most vissza kell menni, ugye? Igen, elő kell hívni a képeket. Hogy megyek vissza? Mondjuk vissza tudnánk menni erre, ez nem tudom, ez most patak vagy út? Nem, ez út. Akkor erre, nem? Ez az út? Ez az út, igen. Erre van az út. Mindenki maradjon a helyén. Erre. Igen, jobbra. Francba. Szihó egyébként, ez sötét erdőben rohangászni egy lámpással. Nem, ez a saját hangom, a saját hangomat hallom. Nem tudok szaladni. Julia. Julia. Futás. Nem tudom, jó irányba szaladok-e. Megvan. Mondjuk erre. Hova szaladunk? Mi történik? Ajtó koponyákkal. Atyavilág. Milyen picik lettünk. Mi történik? Itt van valami. Igen.
Ez mi ez a betegség? Nagyon lassan tudok mozogni. Vajon itt most mi történt? Oh, yet another nightmare. She entered my dreams once more. Maybe she wants to talk to me. Eléggé véres az alapvető. What am I saying? Fairy tales coming true. Yet I feel... No, these are the thoughts of a crazy person, and I'm not crazy. Oh, damn it, what's all this blood? I'm not due yet, and there's a lot more than usual. What's happening to me? Am I going to be joining Martha sooner than I thought? I have to wash up and do what needs to be done. If I'm sick, I have little time. The truth awaits me. It must be hidden within those rolls. Ó. Az erdő. Ja, hogy ezt minden nap el kell olvasni. Jó, hát cseréljünk alsóruházatot. Öltözzünk fel. Várjál, most megnézzük. Fel tudok öltözni innen is? De nem innen kéne felöltözni, nem? Hanem innen. Na, legyen a pöttyös. Ne legyen most ez. What am I thinking? I would stain my clothes with blood. Ja. Várjál, és azt. És azt hol? Hol vannak a... Lehet, hogy ki kell menni? Füldő. Ez sok mindennek a hangja lehet. But I still don't understand all of that blood. That's never happened to me before. Jaj. But I'm not going to tell my doctor. Otherwise he'll make me stay in bed and rest. Na, akkor most vesszük fel ezt a bőr. The elegant dress. No, I'll never hear the end of it from Mother. Hát akkor a pöttyös marad. Bár előbb is ez volt rajtunk. Jó, tatyó. És ugye akkor elő kell hívni a filmet. Develop the film. It's very rude, but I could pick up the phone and listen to their conversation. How are you doing today, Rennie? I'm worried, Father. Very worried. Az atya az. We found more partisan tracks in the woods, right next to the house. That Lapo. I suspect he may be involved in the death of... No, please don't say that. It's not possible. I know the boy and I don't... Father, Ja, Lapó lappankodik itt körülöttünk, azt mondja idén. Didn't even come to say goodbye to Julia. Didn't they love each other dearly? He must be terribly scared and Julia... Ja, Juliától akar elbúcsúzni ezek szerint. Just friends, but you know too, right? Friends are not supposed to do such things, Father. Or are they? But anyway, you're defending them both. You, my husband, and even the nanny who, deep down, is a good woman. The nanny. I believe the nanny is the one who hurt Julia. With her evil passion for those cards, they are cursed
forgive me, Father. I have to go. They've come to pick me up. Have a good day. You too. Lapo's involved in Martha's death. My mother is losing her mind again. How could anyone even imagine such nonsense? And Azt mondja, hogy Donatello, Lapónak he's közele a van a great friend, but it's a halálához. wicked few. Those cards are just a game, but most importantly, they're mine. Why on earth did they take them from me? Elvették azt a kártyát, vagy nem tudom mit. Jelentsen az bármit is. Following the dramatic news from the countryside, Archbishop Toccarelli will protest with the French in the city for the raping being committed by invading troops. New ordinance for the safety of 25 citizens. ISO film. When the sun is high in the sky, it's perfect. For anyone to leave their homes ISO and 25-ös film. walk the streets of San Cassiano. Ez micsoda? All windows, including cellars, house General entrances, Edict K. Okay. New rules on curfew and women's behavior. German command of S. Vincenzo Arturi. Telephone number 1185. churches and other large buildings. The patrols of German armed forces have orders to shoot at people who Nem are tudok on the közelebb street menni. or Mindegy. who are found looking out of their windows. I shall repeat for clarity. New ordinance for the safety of citizens. Azt mondta, valahol itt vannak a kártyák. It is forbidden for anyone to leave their homes and walk the streets of San Cassiano. All windows, including cellars, house entrances, and doorways. Micsoda? Dear Mother, this is hard, but I have something to tell you. I found out that Julia is pregnant. Go to the lake tomorrow morning at 7 and watch her as she bathes. You'll see that her tummy is growing. Martha. What? I'm not pregnant. Why is everything becoming even more confusing? I'm searching for an explanation, but instead I'm left with more questions. Micsoda? Márta azt állította, hogy Mommy's Julia, medicine. azaz mi terhesek Will they vagyunk. do her any good? Romola, Romola. 15th of July 1944. Dear Mrs. Irene, I'm writing to let you know that all is well here at the villa. Thank you for being so considerate and caring. I apologize for the simplicity of the housing you were forced to live in. I also locked the room where the little one used to stay as requested. I've left you the key. It is the one with the pink keyring. Try to stay safe. Best regards, Pink Nanny. kulcs. Why on earth did Mummy have that door locked? It was my room. What is she trying to hide? Tehát a pink... Ott vannak a kártyák. Here are my cards. Nanny and I always used to play with them. She would predict my future and I pretended to predict hers. The future was always good for everyone. Ezek jós kártyák, jól Maybe látom? when she read them, she saw my true future, which she hid from me. Or more likely, these cards are actually just a stupid game to reassure and deceive oneself with. But deceiving oneself is sometimes necessary. How can we live happily otherwise? Oké. Ott vannak a kártyák. Ezzel mit lehet csinálni? Keverjük meg. Háromszor megkeverjük, és... Jósolunk? Mondjuk legyen az első, vagy első sor. Ez? A világ. Mennyit kell húzni? 3, nem? Vagy 5? Mondjuk akkor legyen a második sor utolsója. A szeretők. Vagy a szerelmek. Attól függ, milyen értelmezésben használjuk. És mondjuk legyen innen a második. The end of a relationship. It's very clear, but my plans will be successful. I only need to know what these plans are. Ez a varázslat, nem? Csak ilyen... Éppen fulladás. Only one divitation per day. Egy nap csak egyet tudunk csinálni.
Értem. Hát ez nagyon jó. Na, van egy pink kulcsot kéne keresni. This is Mummy's jewelry. She Az wears them nem. every day, even though Daddy says it's impractical and dangerous to show signs of wealth these days. Ó, az egy As usual, puska. she doesn't want to listen to reason and ends up arguing with Daddy until he goes to play war, as she says. There Ezt are nem more lehet. and more weapons around, and everyone is scared after what happened. Egyre több fegyver van a házban. Mindenki fél. Na mindegy, valószínűleg nincs itt a kulcs. Nyikorog az egész ház. Na, elő kéne hívni a képeket, ugye? Igen. Meg kéne találni a kulcsokat a boldog szobához. Itt is van kamera. De szerintem nincs itt, mert itt már megnéztük mindegyiket. Mindent megnéztünk itt. Úgyhogy valahol máshol lesz. Ó, készül a festmény. Ez valami raktár. Ezt néztük. Innen jöttünk. Azt hittem, ez is egy puska. Igen, ide kell a kulcs. De hol lehet? Előhívjuk a... El kell olvasni az újságot. L'Union Superior de Commander of Popolo. the German Federal Armed Forces announces 1. Whoever is in possession of weapons or explosives not reported to the German headquarters will be shot. 2. Oh. Whoever harbors bandits and or protects them and provides them with clothing and or weapons will be shot. 3. Whoever is aware of the existence of any rebel groups or even lone rebels without reporting them will be shot. Szóval igazából mindenki le lesz lőve. Na mindegy. Olasz munkások Németországban. War rages on the Eastern Front. An attack launched by the Soviets after hours of cannonade. The fight on this front has been going on for a long time. Fighting in Normandia. Normandy. Victorious Germanic counterattack on the road from Perriers to Carentan. Pont-Heber reconquered north of Saint-Lô. Many US losses caused by the flying bomb action. ...1944... Lucio... 19 az... július? Az lehet, mert akkor Normandia után vagyunk. Tehát akkor a második világháború. Na jól mondtam. Elő kell hívni a képet. Meg kéne találni a kulcsot. Hát ez... These masks, I remember them vividly. I always tried to escape their gaze. Apa, néha egy kicsit túl nagy fordulatot vesz. One of Daddy's many photos. Who knows who these other people are? Nem tudjuk, kik vannak a képen. Daddy fotói. Vagy kicsit akadozik, vagy nem tudom.
Lehet, hogy lejjebb kéne venni. Video. Lehet, hogy lejjebb veszük csak high-ra. Így. Vack. Hát, ja, talán egy fokkal jobb, nem tudom. Na. Előhívni a képeket. Holló. These could be of use to me. Elraktuk az ollót. Mummy's sewing machine. She learnt how to sew because nobody else could do it to her liking. Pervertin again. I feel like these pills do nothing other than agitate her. Gyógyszert szed. Na, hívjuk elő a képeket most már. Van itt valami jobb oldalon. Ezek micsodák? E01. Ez valami nagyon megmutatta. I have to be careful and keep the volume down as I listen. I must go unnoticed. I am meant to be deaf after all. Ready? Julia? You ready? Sure, Daddy. I'm good to start. I've already started recording. Oh, no, my voice will sound awful. No way, come on. Didn't you want to study singing anyway? No, I was young and stupid when I said that. Okay. Ready? Go. Oh, how nice. It's the rehearsal for last week's concert. I never heard the recording. But I was right, my voice is awful. Cannot be called singing. Anyway, it's time I develop these film roles. I can't Ja, wait nem any raktam longer. végig. I wish I could just stop time. Ki? 3 volt. Objective updated. Develop the roles. Egyre több feladat van. A kulcsot meg kell találni. Na ez mi? A lens and a roll of infrared film. They can photograph what the naked eye cannot see. Lefotózzák azt, amit a szem nem is lát. Egy hiányzik. With this lens, everything gets bigger. This lens increases the framed area. It allows me to fit more into the image. Hát ez nagy látószög. Blue filter, ideal for indoor photos. Kék filter belső Orange fotózáshoz. filter, when there is fog, it improves the image by giving it some contrast. Narancs filter, ha köd van, akkor kiemeli a With this részleteket. lens, I can shoot very close up. Ez egy makró lencse. Red filter for super high contrast photos. Piros filter a magas kontrasztú fényképekhez. Tehát nagy kontraszthoz. These images could change everything. I cannot bear the fact that I may have hurt Martha. I would rather die. Damn my head and these memory lapses. It's such a pain not remembering. It's like getting lost inside yourself. Igen, ez a mi fényképünk. Ez a másik. Ez volt a filmben benne.
Ez mindegyik ugyanaz, csak ez. Jó, kezdjük a miénkkel. Ugye befotóztuk ezt a sisakot. VS. Legyen így. Így. Megvan. Ez valamiért kellett ez a fotó. Megnézzük a kövit. Most elszkippeljük. Azt mondja, hogy erről... Itt volt még ez. Ez azt mondta, hogy ez valamiért kell. Ez a kép. Így. Löty. Mondjuk ez akkor lenne izgalmas, ha már úgyis ilyen egyszerűsített módba csináljuk. Scrap. Elrakjuk. Ha ilyen egyszerűsített módba csináljuk, hogy mindig máshol kéne megállítani. Akkor lenne izgalmas. Elszkippeljük. Na. Itt volt ez a kép. Oké. 1, 2, 3, 4. Tökéletesen 10 másodperc volt. I'm carrying Martha to shore. I'm trying to save her. My memories, although fuzzy, do match reality. I feel a little better. Now I can find out who really hurt Martha. Maybe I should meet with the White Lady. She might be able to tell me something. Is this crazy talk? Yes, definitely. But what's normal about any of this? Maybe you have to be a little crazy to get anything done. Akkor ezt elrakjuk, de volt itt még más. Jaj, túlmentem. Volt itt még más kép, nem? Vagy nem? Ez itt. A többi nem érdekel. Ez. Most egy kicsit elrébb, így. Na, ez a kép is szerintem fontos.
10.1 volt. Yes, I've undressed and I'm about to dive in. This matches my memory. Igen, ez egyezik az emlékeinkkel. Lehet, hogy lesz egy olyan kép, ami nem egyezik? Ez az 5-ös kép. Ez micsoda? Igen. Ez valami furcsa kép lesz. Most korán volt, de nem baj. Here I was running toward the pier, just as I remember. Ja, itt futunk le a... Mi az az izéhez? Akkor nem volt más? Ennyi? Elszkipeljük, ne tartson sokáig. Ezt már kidolgoztuk. Ezt kidolgoztuk. Ezt kidolgoztuk. Ezt is kidolgoztuk. De ezt is kidolgoztuk. Akkor megcsináltuk mindet. Az megvan, ez megvan. Akkor megvan. El kell menni megint a tóhoz. Ezzel nem tudom, mit kell csinálni. De majd valahogy a játék úgy is vezet akkor. Jó, akkor le kell menni megint a tóhoz, mert meg kell találni a kulcsot. Akkor szerintem beállítom így, és most hozok egy kávét. Mindjárt jövök.